Sziasztok! Ez itt a Hardcore. Én gamer vagyok, és ez itt a Hardcore. Itt egy paci. Most kérlek, ne haragudjatok, hogy ezt csináltam. Meg beadoltam a nyerget. Csak úgy szerettem volna egy lovat, értsetek meg. Na hát akkor próbáljuk meg beszalidítani. De menjél már, pacika. Hol vagy? Na menjél, szép fehér. Nekem tetszik. Meddig dobsz még le? Istenem, ne dobjál már le. Ez a! Akkor nekem nincs olyanom, viszont van egy nyergem. Így már tudlak irányítani? Igen, tudlak. Mától a te neved elnevezlek Gyulának. Na Gyula! Beadolok még egy lasszót. Ha nem haragudtok meg rám. Anya! Hol egy paci? Ja, ilyen a cucc, ha láttátok volna. Ó, az igen! Nem tudom ezt, hogy kell használni, de itt van. Kerítés. Oké. Gyorsan leszállok róla, alszok. De nem lehet írni. Az igen. Te Gyula vagy. Gyuluska. Gyere. Ott marad. A szép lovak ott maradnak. Maradjál már bent. Pacsi, bent. Pista. Vagy Gyuluska. Gyula. Te menjél már be, Gyula. Itt bajok lesznek, Gyula. Nagyon nagy bajok lesznek, Gyula. Akkor neki állok a házikomnak. És ki is sült, azt hiszem. Igen, 3 steak. Abból belakmározok. Zsér. Nem halok éhen én, hát én nem olyan vagyok én. Utána meg elmegyünk még szétnézni arra, amik vannak. Na! Hezbo! Gyuruska nem marad meg. Két nyergám. Minek? Van már. Ha miért annyi a dolog be? Gyuluska! Annyira rossz vagy. Hogy itt fogsz lakni, de addig, amíg építés folyik itt, addig nem. Addig itt maradsz. Itt fogsz. Szép fehér vagy. Epizódnak 5 van ló a neve Gyuluska. Akkor ezt így nem így, nagyon nem így kő. Azaz nem, de így kő, csak nem így fogom. Nem fogok nagy házat.
Sőt, egy... Ezt mivel kell kiütni? Mivel kell kiütni? Nem tudom. Tudom, meg kell kiütni. Mindegy is, ezzel kell. Én még most először csinálok így hardcore-ba. Most vagyok először, hát már voltam hardcore-ba, de sorozatban az így rendesen nem. Úgyhogy akkor így rendesen az első. Mondjuk akkor 2 szintes lesz. Már ilyen kicsi, de nem tudom. Szerintem inkább nem, csak egy lesz. Sima egy. Ne kopizzátok a skinem. Láttam már Mesteremcén néhányat, hogy kopizzátok. Hát ne kopizzátok már, hát az féltett skinem. Imádom. Amúgy kopizhatjátok, mert örülök neki. Hát, csak azért, hát no, hát szóval rosszak vagytok. Rossz kisfiúk. Túl magasra építettem. Mindegy, magas, szép. Érzékeny az egerem. Azt nem tudom, hol kell. Mondom, most ez egy olyan izé. Aj, de mit csinálok én? Rune.bat. Niszi! Majd lépcsőt fogok csinálni, de hát na, majd fejlődünk egy kicsit. Kell még Cobblestone-i. Addig nagyon ronda lett. Kerek a nap. Pakoljunk akkor le. Addig még nem lesz ablak. Kicsit, hogy lássatok valamit. Azt akkor innen nem ütöm majd ki. 6. Kész a ház. No. Craftolok egy crafting table-t. Crafting table, majd. Ládát. Aj, de miért nem lakom egybe? Azért...
zsír, akkor majd így egymás fölött lesznek. Majd ha lesz olyan, sok cuccom, és úgy lesz. Akkor kell nekem ajtó. Ezt viszont már külön kell. Anyárat. Zsír. Pakoljunk le. Nem kell. Csak ennyi bőröm van? Nehogy éhezzek, úgyhogy szerintem elmegyek vadászni. Azaz kell majd izélnem. Mondjuk kell. Izélnem micsodát is. Cobblestone-t, bányát. Ez így szép. Na, szép. De meg Gyuruska, ott maradsz. Szedek homokot. És nem is laggol, azt is észre láthatjátok. Survivorben nagyon-nagyon akadt. Laggolt. Ki azért is nem folytattam. Itt a magyarázat. Egyszer valamelyik nap megnéztem. Nem laggolt. Az meg Survivor meg igen. Úgyhogy ez nagyon nem tudom mi a helyzet. Ennyi volt, mese volt. 42, elég bőven. Nekem nem annyira tetszik ez a ház. Leragom majd a Findful-t. Elmondom, mesteremcével játszok most. Majd be kell rakni. Ugye csak úgy tisztában legytek. Akkor szinte már is ennyi lett volna. Köszi, hogy megnézted a hardcore sorozatomat. Egyszerűen ez nekem nagyon-nagyon tetszik ez a sorozat. Nekem bejön. Akinek nem jön be, az menjen a csudába. Ne érdekeljen, nem tántorít meg. Folytatjuk. Sziasztok!